Rovatunk támogatója az IOSG Kft. Hogy mi a közös az autóiparban és az élelmiszeriparban? Hogy egyre elterjedtebb a ragasztás, mint technológia. Kézi ragasztással mindenki találkozott technikaórán az iskolában. De milyen a gépi, és mit is értünk ragasztó berendezés alatt? A ragasztó berendezés alatt azt értjük, hogy van egy tartályunk, ez lehet 200 literes hordó, ez lehet egy 4 kilós hotmet berendezés tartálya. Tömlőkön keresztül eljuttatjuk a ragasztófejhez a ragasztóanyagot. Maga az applikációt, a folyamatot azt a ragasztófej végzi el, ezért gyakorlatilag mindig a megfelelő ragasztófejet választjuk a folyamathoz ki. Nagyon széles a skála, a ragasztástechnika az folyamatosan bővül, egyre inkább az autóipar is többféle anyagot, kompozitanyagot akar összetársítani. Pontragasztása a legegyszerűbb a csomagolás technika, amikor kartondobozokat kell, mondjuk magát a kartondoboz kell legyártani, de amikor a végtermék élelmiszeriparba belekerül, ott is pontragasztás. Egy nagyon egyszerű pontragasztás a szívószál felrakasztása a dobozos üdítőkbe. A különféle ragasztógépeket jellemzően meglévő gyártósorba integrálják. Legyen szó címkeragasztásról vagy elektromos autók akkumulátorkomponenseinek ragasztásáról, a gyártósorba félautomata berendezésként kerülnek beépítésre. A robottechnika alkalmazása egyre gyakoribb az automata ragasztási feladatokban a pontos és megfelelő ragasztási kép érdekében. Vannak-e már olyan szolgáltatók, akik ezt a két szakterületet integrált megoldásként tudják kínálni? Az ügyfelek azok egy kézből szeretnék a technológiát, nem több alvállalkozóval tárgyalni, és a robotos rendszereknek a tervezésénél viszont robotnak a szoftverébe van direktbe beleintegrálva a komplett ragasztó berendezés szabályozása, vezérlése. És ha már robotok, egy másik felhasználási lehetőség az ipari jelölés technika. De miért is van erre szüksége és honnan ered? Nagyon sok fémipari alkatrészt kell jelölni minőségellenőrzés után, későbbi nyomonkövetés után. Data Matrixot, amit felhelyezünk az alkatrészekre, azt a repülőgépipar fejlesztette ki több 20 éve, azért, mert amikor a repülővel történik egy baleset, akkor fel kell ismerni, hogy az alkatrészei, mely alkatrész, mely gyártásból került elő. És alapvetően az ipari jelölésnek a célja a nyomon követhetőség. Úgy, mint az autóknál az alvásszám, a motorszám, azért, hogy egyedileg vissza tudja a gyártó követni, hogy mikor, ki, hogyan gyártotta, milyen alapanyagból és a többi. A termékek tartós és közvetlen jelölése a nyomon követhetőség egyik alapfeltétele, és ezáltal a minőségbiztosítási rendszerek fontos része. De pontosan milyen tartós megoldások léteznek erre? A jelölés technika az két részre bontjuk szét. Van a hagyományos jelölés technika, amikor gyakorlatilag présgéppel belehelyezünk egy feliratot. Ez abban az esetben használatos, hogyha nagyon nagy mennyiségben kell jelölni, és nem változó kódot. Tehát mindig ugyanazt kell beleütni az alkatrészbe, akkor ezek az egyszerűbbek és gyorsabb megoldások. Abban az esetben, folyamatosan változó adatot kell beütnünk, arra vannak a tűs gravírozóink. Aztán azon kívül előjött, hogy a pontgravírozás, az pontokból ütjük bele, dot matrixban a karaktereket. Annak az az előnye, hogy nagyon mélységet, jelölési mélységet tudunk elérni, mert nagyon sok esetben a fémipari cégeknél egy festés felületkezelés még rákerül a jelölés után, és a felületkezelés után is vissza kell tudni olvasni a szériaszámot. Volt az elmúlt 10 évben egy olyan irányzat, most már az autóipari cégek mindent megjelölnek, mert nagyon sok kalóztermék jött be a piacra. És a kalóztermékeknél azt lehetett tudni, hogy ők mindent lemásoltak, még a jelölést is lemásolták. És a jelölést is úgy másolták le, hogy ugyanaz a kód került az összes mondjuk fékbetétre rá, vagy féktárcsára rá. És éppen ezért az autógyártók azok egyre inkább most már a feliratok mellett Data Matrix-szal is ellátják a termékeiket, pontosan azért, mert mondjuk lehet egy közúti baleset, akkor vissza kell követni, és ezért minél inkább több alkatrész, és főként a biztonsági elemeket azt mindenképpen jelölik. Ipari ragasztás és jelölés technika megoldásainkat szállította az IOSG Kft.